Kitalálod, melyik magyar híresség játszott Süsünek a farkával? A múlt század második felében hatalmasat ment a televíziós bábjáték, és ezt leginkább Mr. Süsünek köszönhetjük. Süsüt legfőképp Kemény Henrik mozgatta, akinek köszönhetjük a Vitéz Lászlót, vagy a Hakapeszi Makit, és térjünk a lényegre, Süsü kövér volt. Dagi kicsit, meg valaki szerint Down-szindrómás, de ne. Egy körülbelül 5-10 kilós mechanikus kesztyűsbábról beszélünk, amit legalább 3 ember mozgatott alulról, és plusz egy embernek még a farkát is kellett mozgatnia, a Süsü egész teste benne volt a képbe, és itt jön képbe Josi barát, aki a Süsü forgatása alatt fiatal bábszínész hallgató volt, mende-mondák azt mondják, hogy néhány snitben ő mozgatta Süsü terebélyes, kunkorodó, rücskös igen. Bocsánat. Ha szeretnél hasonlóan érdekes témákról beszélgetni és együtt alkotni, akkor már csak ebben a hónapban tudsz jelentkezni a Katyvasz Összművészeti Táborba az alábbi linken keresztül. Tedd meg!